Sokszor megkapom a kérdést, hogy mi van az impulzív vásárlókkal. Az van, hogy 2-3 nap alatt kiózanodnak, és amire eljutnátok az adásvételi szerződésig, ki fognak lépni a meggondolatlan döntésükből. Ezzel azt akarom mondani, hogy nem elég érzelmi döntést hozatni a vevővel. Azt tudatos szinten is meg kell erősíteni. Ez az értékesítő egyik fontos feladata. Eladóként ezt nagyon nehéz megcsinálni, hiszen nagyon kilóg a lóláb, amikor az eladó a vevő dolgával foglalkozik. Tegyük fel, hogy túl vagyunk a mutatáson, és az jól sikerült. Ekkor szokott felmerülni az igény az ügylet lezárására. Az értékesítő felteszi a kérdést, hogy látom, tetszik önnek a lakás, akkor megírjuk a vételi ajánlatot? Az eladók ilyenkor azt szokták kérdezni, hogy na akkor megveszi, kézbe csaphatunk? Itt lehet szembesülni azzal, hogy a vevő még megközelítőleg sincs döntési helyzetben. Ha mindent jól csinálsz, sikerült megfelelő bizalmat felépítened, eleget megtudtál a vevőről, jól érveltél, és látod rajta a komoly érdeklődést, akkor sem nagy az esélye annak, hogy a vevő ekkor már készen áll a vásárlásra. A vevő akkor lesz kész a vásárlásra, ha létrejött benne a szükséges érzelmi döntés, és kezelték a félelmeit és a kétségeit. Lehet, hogy ebben a pillanatban csak azt a döntést lehet meghozatni vele, hogy ez egy szóba jöhető jó megoldás, és a következő lépés ez lesz. Az esetek többségében tovább kell dolgozni a vevőn, hogy döntési helyzetbe hozzuk őt. Ha az értékesítő nem ezt csinálja, csak vár, akkor nagy eséllyel a vevő figyelme más megoldás felé fordul. Nem csoda, hogy az ingatlanok gyakran sokkal hosszabb idő alatt és sokkal rosszabb áron kelnek el, mint ahogy eladhatóak lennének. A mutatás végére a komoly érdeklődők kb. 10%-a vihető el döntési helyzetig. A többieken tovább kell dolgozni, és nagyon figyelni kell arra, hogy ne akarjunk gyorsabban haladni, mint ahogy a vevő képes és hajlandó. Különben az lesz az érzése, hogy nyomják, és menekülőre fogja a dolgot. Onnan aztán nagyon nehéz visszahozni. Ha sikerül döntési helyzetbe hozni a vevőt, akkor következhet a vételi döntés ajánlattá alakítása. A vevővel együtt részletekbe menően áttekintjük a szükséges lépéseket, amelyeket még meg kell tenni ahhoz, hogy megszerezhesse az ingatlant. Ennek során gyakran felmerülnek olyan, addig nem tárgyalt részletek, amelyeket kezelni kell. Ennek a módját is átbeszéljük, és így jutunk el a jól átgondolt, megalapozott döntéshez. Értékesítőként látnunk kell, hogy a vevő képes megvásárolni az ingatlan. Hiszen nem csak az a cél, hogy létrejöjjön egy adásvételi szerződés, az is fontos, hogy az adásvételig problémák nélkül menjen végig a teljes vásárlási folyamat. Ez a vevő és az eladó közös érdeke, és valljuk be őszintén, az egyik minőségi mutatója az ingatlan értékesítő jó munkájának. Ha nem teljesen megalapozott a döntés, akkor számíthatsz rá, hogy lesznek kisebb-nagyobb problémák. Amikor az ingatlanos ad el, mindig írásos ajánlatot visz az eladó részére. A megállapodás írásba foglalása nagy előny, mert egészen jól ki lehet vele kapcsolni az én nem úgy emlékszem szituációkat, illetve a további alkudozást. Az ügyletek 99%-ában a vevő hozza az ügyvédet. El kell érni, hogy a vevő ügyvédje olyan adásvételi szerződést készítsen, ami korrekt, biztonsággal teljesíthető, és egyformán védi az eladó és a vevő érdekeit. Ezt követően végig kell csinálni a fizetés és az átadás-átvétel néha hónapokig tartó folyamatát. Lehetőleg úgy, hogy közben ne legyen semmi komolyabb probléma. Az értékesítés egy jól tervezhető és kontrollálható folyamat, amit ha nagyon jól csinálsz, akkor kiszámíthatóan elérhető a kívánt eredmény. Ha bármelyik lépést elrontod, akkor nagyon el fog húzódni az eladás. Erre akkor is számítanod kell, ha nem ügyes, nem képzett értékesítő az ingatlanos. A piacon dolgozó ingatlanosok körülbelül 25%-a tanult valamit is az értékesítésről. Körülbelül az ingatlanosok 8%-a képzett értékesítő. Nem mindegy, hogy ki foglalkozik az ingatlanoddal. Ebben a szakmában nagyon sok a kezdő,
és nagyon sok a kiégett ingatlanos. Gyakran 4-5 lehetséges vásárlót is elhibáznak, amire eljutnak egy írásos ajánlatig. Ha több ingatlanost is megbízol, ne nagyon számíts arra, hogy túl nagy odaadással fogják tudni védeni az árat. Fontold meg, hogy van-e értelme a saját idődet pazarolnod olyan tevékenységre, aminél a szerencsére vagy utalva. Foglalkozz inkább a munkáddal, a családoddal, a hobbiddal, jobban jársz. Ha mégis úgy döntesz, hogy magad adod el az ingatlanodat, akkor a fentiek alapján a következőket ajánlom neked. Ellenőrizd az ingatlan jogi és műszaki állapotát. Pontosan és részletesen tudd, hogy mit árulsz, és az reálisan mit ér. Ha valami nincs rendben, fontold meg, hogy rendbe hozod. Tegyél meg mindent észszerű keretek között, hogy az ingatlan és annak környezete jó érzéseket keltsen a vevőkben. Amennyire lehet, kezeld azokat a dolgokat, amelyek rossz érzéseket keltenek a vevőkben. Nézd meg, hogy milyen lakások a konkurenseid. Próbáld meg objektív szempontok alapján összehasonlítani őket a sajátoddal. Tudd, hogy a hirdetők zöme túlárazza az ingatlanát. Úgy vannak vele, hogy más is hasonló áron hirdeti, de az övé egy picit jobb. Szánj időt és munkát a működőképes kínálati ár meghatározására. Az a jó kínálati ár, amire kellő számban megjelennek a komoly érdeklődők. Készíts fel az eladásra az ingatlanod. Ez minimálisan annyit jelent, hogy alaposan kitakarítod és eltávolítod belőle a felesleges vagy nélkülözhető tárgyakat. Az emberek zömének gondot okoz elképzelni, hogy mit lehet kihozni adott terekből. Jobb, ha vannak ott bútorok, még jobb, ha igényesen be van rendezve a lakás. Az üres lakás kevésbé vonzó lehet. Mindig célcsoportra hirdess. A mindenkinek ajánlom kevesebb érdeklődőt vonz, mint az, ami neki szól. Készíts vagy készítes igényes fotókat, és olyan leírást, ami megfogja és megmozdítja a kiválasztott célcsoportot. Ha nincs érdeklődő, eladás sem lesz. Készíts jól áttekinthető alaprajzot a lakásról. Döntsd el, hogy mi az, amit beleírsz a hirdetésbe, és mi az, amiről az érdeklődő hívás során tájékoztatod a telefonálót. Van, amit jobb megbeszélni, mint leírni. Szűrd ki a nézelődőket és a nem vevőket, különben bele fogsz örülni a mutatásokba. Figyelj az érdeklődőre, szerezd minél több muníciót. A mutatás során figyeld a vevőt, derintsd ki a szempontjait, azokkal érvelj. Mindig a döntéshozóra koncentrálj, arra, aki dönteni fog a vásárlásról. Hozd döntési helyzetbe a vevőt. A videóban beszéltem arról, hogy ez mit jelent. Tárgyalás során okosan érvényesítsd az érdekeidet. Az nem érdekérvényesítés, amikor nem jön létre a megállapodás. Ha legyőzöd a vevőt, akkor haragudni fog rád. Ez később visszaüthet. Nyerj úgy, hogy a vevő is nyertesnek érezze magát. Ne hagyd, hogy elragadjanak az érzelmeid. Lehet, hogy ami számodra fontos, a vevő számára érdektelen. Ha érzelmi alapon kezeled a vevőt, és nem a várt módon reagál, azzal bántani fog téged. Nagyon félrevihet a lelkesedésed, az örömöd vagy az indulataid. Maradj inkább észszerű. Ehhez tudnod kell, hogy hol vannak a számodra elfogadható határok. Ne akarj minden áron eladni, mert akkor rosszul jársz.